Sziasztok, sziasztok! Zsuzsa vagyok, és üdvözöllek titeket a mai eseményen, amelynek a címe Hogyan vonzál be több pénzt a Theta Healing segítségével. A mai vendégem Mark Anthony, ő a Bőség Tudatosan Theta Healing elektív tanfolyamnak a megalkotója, amelyet február 20 és 22-én fog tanítani, és magyarra is lesz fordítva, ha lesz rá igény. Szóval remélem, hogy jól fogjátok magatokat érezni, és ha bármilyen kérdésetek lenne, akkor majd várom az e-maileteket. Csak csináljatok nekem egy jelet, hogy hallatok. Most hallotok? Miki? Most hallat? Oké. Szuper. Na, köszönöm a türelmeteket. Üdvözlök mindenkit. Nagyon örülök, hogy itt vagytok. A mai nap arról szól, hogy a bőség tudatosságotokról beszéljünk. Fel fogjátok fedezni, hogy miért talán elutasítjátok a pénzt, vagy miért vannak nehézségetek, amikor szeretnétek pénzt bevonzani. És ez nagyon fontos, hogy megértsétek ezt ahhoz, hogy változtatni tudjatok az anyagi szituációtokon. Én egyébként egy mérnök vagyok. 21 éve volt egy építési vállalatom, és nagyon beteg lettem. Olyan szintre, hogy azt mondták az orvosok, hogy nem igazán tudnak értem semmit tenni. Tehát egy gyógyíthatatlan betegségem volt, és hazaküldtek meghalni. És ez volt az a pont, amikor rájöttem, hogyha meg szeretnék változtatni dolgokat, akkor máshogy kell hozzáállnom a dolgozhoz. Nagyon sok hitem volt az orvosokban, de hát nem tudtak nekem segíteni. Egy nagyon stresszes időszak volt ez. És a neutropát, tehát egy ilyen ez volt az a könyv, amit ajánlott nekem egy spirituális tanító. A Viánának egy nagyon korai könyve. És kölcsön adta nekem, és elkezdtem olvasni, és rájöttem, hogy ez az. Megtaláltam. Tudtam, hogy ez segíteni fog nekem. Volt egy konzultációm egy Theta Healerrel, elvégeztem az alaptanfolyamot, és az első hét végére rájöttem, hogy meg vagyok gyógyulva. És ez volt az az időszak, amikor tényleg tudtam, hogy a tudatosságunk mindent meg tud változtatni. És szeretném, ha ezt te is megértenéd. A tudatosságod mindent meg tud változtatni. Amikor megváltoztatod, akkor az egész valóság meg tud változni. És ez nagyon fontos, mert a manifestációnk mindig tudatalatti. A tudatalatti az, ami az életedet teremti. És természetesen a tudatalatti programjai azok, amik teremtik az életedet. És hogy működik a tudatalatti? Nézzük meg. A tudatos, ugye a logikus, a racionális agyad, ez 40 bit per szekundum működik. A tudatalatti olyan, mint egy szuperkomputer. Ez meg 40 millió bit per szekundum működik. Tehát tényleg olyan, mint egy szuperszámítógép. Az érdekes és a fontos dolog, amit meg kéne érteni, hogy 95%-ban a tudatalattid az, ami kontrollálja az életedet. Tehát csak az 5%, amikor tudatosan, logikusan kontrolláljuk és teremtjük az életünket. Ez a racionális
része az agyunknak. Tehát általában a tudatalatti az, ami eldönti, hogy egy szituációban hogy viselkedünk, és mi történik. És hát reaktívak vagyunk általában. És akkor visszagondolsz, hogy miért így reagáltam, miért lettem ennyire ideges, de azért, mert az is egy tudatalatti reakció volt. Szóval ez egy kulcsfontosságú dolog, amit meg kell érteni. Tehát, hogyha megnézzük a tudatalatti elmét, olyan, mint egy ilyen fájlokat elmentő szekrény. Tehát amikor valami történik, akkor a tudatalattid úgy veszi fel az információt, mintha igaz lenne. Mondjuk azt, hogy iskolába mész, 5 éves vagy, és azt mondja Johnnynak a tanár, hogy te nagyon lassú vagy. Tehát Johnny azt gondolja, fú, hát akkor én buta vagyok. Tehát Johnny beteszi a tudatalatti fájlba az, hogy túl lassú vagyok. Majd Johnny 20 év múlva dolgozik, és bejön a főnöke, és mondja Johnnynak, túl lassú vagy, Johnny. Johnnynak a tudatalatti elméje átfésüli a fájlokat, megtalálja ezt az 5 éves korában elmentett adatot, és reagál, és mérges lesz, és visszavág, és olyan dolgot tesz, amit majd megbán. Johnny, ugyebár, reagált arra, amit 5 éves korában elhitt igaznak. Tehát, hogyha a tudatalatti elmentett egy információt, akkor ahogy felfogja a tudatalatti a történteket, úgy fog reagálni mindenre. Tehát Johnny negatívan reagál. Ha Johnnyt meg szeretnénk gyógyítani, és ugye kicseréljük ezt a programot, hogy lassú vagyok, buta vagyok, akkor a főnök bejön, megnézi, hogy mit csinál, és azt mondja neki, hogy lassú vagy. A Johnny-nak a tudatalattia szkenneli ezt a file szekrényt, de nem találja erre való információt, tehát a racionális agyrész tud normálisabban és higgadt módon reagálni. És azt mondja, ma délután meg fogom csinálni. Tehát, amikor van egy programunk, akkor tudjuk, hogy hogyan reagáljunk szituációkra. De ahogy ugye elengedjük ezt a programot, és meglátjuk racionálisan, hogy mi is történik, akkor képesek vagyunk arra, hogy tudatosan reagáljunk. És ez a kulcs az életedre, az egészségedre, a kapcsolataidra, a vagyoni helyzetedre, minden ugye emiatt tükröződik. Tehát amikor ezeket lecseréljük, akkor új valóságot tudunk teremteni. És ugye nagyon sok dolgot, amit az ősöktől és előző életekből hozunk, amik ugyancsak nem csak az, hogy 5 éves korodban, vagy gyerekkorodban, vagy ebben az életben mentettél el valamit, hanem ugye az ősöktől is örökölhetted, vagy előző életekből is. Ami nagyon-nagyon fontos az, hogy megértsük, a te bőségtudatod az a szint, amennyire te megengeded magadnak, hogy befogadd. Ugye a bőség az nem csak pénz, hanem a pénz az csak egy része a bőségnek. A bőség azt jelenti, hogy az élet minden területén van bőség. Tehát, hogyha egy olyan tudatosságunk van, ami megengedi és beengedi a bőséget az életünkbe,
akkor bőségtudatunk van. De hogyha úgy gondoljuk, hogy a pénz rossz, hogy a gazdag emberek rosszak, a bőség az nem megengedett, akkor el fogjuk ugye a pénzt utasítani. Energetikai lények vagyunk. Tételezzük fel, hogy ez itt az energiaszintünk. Mindegyikünk más. Mindegyikünknek van egy sajátos szintje. És ez fog ugye mindent eldönteni, hogy milyen az anyagi helyzetünk, az egészségünk, a kapcsolataink. Tehát tényleg az összes aspektusát ez fogja meghatározni. Amikor manifestálunk valamit, a manifestációnk ugye mindig magasabb szinten van, mint az energiaszintünk, remélhetőleg. De ahhoz, hogy a kívánságainkat és a manifestációnkat be tudjuk engedni, ahhoz fel kell, hogy a rezgésünket, a tudatosságunkat, az energiaszintüket arra a szintre. Akkor már megengedjük magunknak, hogy ugye megtapasztaljuk ezt a bőséget. Így működik az univerzum. Tehát 21 évvel ezelőtt az én gyógyíthatatlan betegségem volt, és amikor én eldöntöttem, hogy meggyógyítom magam, és ahogy eldöntöttem, ugye megtaláltam Vajánának a könyvét, és az embereket, akik tudtak nekem segíteni. Tehát a nyomorékból, a fél halottból igazából meg tudtam gyógyulni, mert a tudatosságom szintjét változtattam meg arra a, arra a ö, arra a jövőbeli énemre, aki már meg van gyógyulva. Tehát minden, amire vágysz, minden, amit manifestálsz, már ott van. A spiritualitásban azt mondjuk, hogy mind egyek vagyunk. Egyek vagyunk a teremtő energiával. A kvantumfizikában azt mondják, hogy minden tárgy és minden, ami ebben a dimenzióban van, az mind ugyanaz az energia, ami kint van, mint ami bent van. Tehát minden ugyanabból az energiából épül fel, és ez is nagyon fontos. Tehát spirituálisan is, és a tudomány szerint is egyek vagyunk a mindenséggel, a mindenség teremtőjével. Tehát, hogyha egyek vagyunk a mindenség teremtőjével, és ezzel a teremtő energiával, akkor ez történik. Tehát ez az egyik sejtünk. És ugye több trillió emberi sejtünk van. Minden a sejten kívül a környezetünk. Ez itt mondjuk a szomorúság, ez a szeretet, és ez itt boldogság. Ugye az egyik kör, a másik nézet, a harmadik egy háromszög. Tehát a környezetünkben van szeretet, van szomorúság, és van boldogság is. De ennek az embernek egy receptora van csak nyitva, és a receptor, ami neki van a sejtjén, az a szomorúság. Tehát tök mindegy, mennyi szeretetet küldesz neki, tök mindegy, hogy mennyi boldogság van körülötte, nem fogja tudni azt átélni, befogadni, megélni. Tehát a tudatalatti szinten ennek az embernek, ami ezzel történik ezzel az emberrel, hiába azt küldi ki, hogy minden, ami szomorúságot tud nekem okozni, azt hozd ide be. Mert így működik. Ha ennek az embernek ugye megnyitjuk a receptorait a szeretetre és a boldogságra, ugye letöltésekkel, meg ásás után, akkor utána meg tud változni az élete, mert meg tudja élni a szeretetet, a szomorúságot is természetesen, de a boldogságot is most már. Tehát az élete minősége ugyebár megváltozott. De a környezet nem változott meg. Az élete megváltozott, jobbá vált,
De a környezet ugyanaz. De ha megtanítjuk neki, hogy hogyan éljen szomorúság nélkül, és az a receptor bezáródik, és a környezetről beszélünk neki, hogy van pénz is a környezetében, már ott van az összes pénz, amit szeretne. Az isteni párja is ott van már, az egészség is ott van már, ugye mindent, amire vágyunk, amit szeretnél, amit manifestálunk, már ott van a környezetünkben, de a saját tudatosságunk szintje, és hogy milyen programjaink vannak, amik azt meghatározzák, hogy a környezetüket hogyan éljük meg. Tehát amikor a tudatosságukat emeljük, akkor megengedjük magunknak azt, hogy a bőség, ami mindig is ott volt, végre befogadjuk, és át tudjuk élni. Nagyon sok ember beragad abba, hogy azt gondolja, hogy neki kell mindent megtennie azért, hogy megtörténjenek a dolgok. De igazából semmit nem kell tenned. Amikor próbálkozol, akkor mindig akkor igazából a teremtés energia ellen dolgozol. Mert a befogadás és a megengedés az, ami igazából meg fogja változtatni ugye a valóságodat, azáltal, hogy a tudatalatti programjaidat is megváltoztattad. Tehát, ha oxigénről beszélgetünk, az emberi test vagyis hát az ember kb. 3 percig tud oxigén nélkül létezni. De nem gondolunk oxigénre. Hogy fogok oxigénhez jutni? Ugye erre nem szoktunk gondolni. Honnan fog az oxigén jönni a tüdőmbe? Nem szoktál gondolkozni ezen, mert tudod, hogy a teremtő a bőségednek a forrása, amikor az oxigénről van szó, mert ugye nem tudod kiszagolni, nem tudod megfogni, de tudod, és hiszel benne, hogy van elég oxigén neked is. Amikor a bőségről van szó, ugyanúgy a teremtő a forrása a bőségednek. És ha abban az energiában tudsz lenni, és tudatosságban, hogy már ott van, és ha megvan tényleg az a hited, hogy ott van, akkor be tudod engedni, meg tudod engedni, be tudod engedni. Hogyha pénzről beszélünk, vannak kulcsfontosságú dolgok, amiket meg kell változtatni. De mielőtt ebbe bementünk, szeretnék a pénzről beszélni egy kicsit. Sok ember tudattalan programjai vannak a pénzről. Tehát pénz nem fog téged motiválni, nem egy motivációs eszköz. Ha arra gondolsz, hogy egy milliárd dollárod legyen, az hogy néz ki? Oké, inkább egy milliárd euróra fókuszáljunk. Tehát egy milliárd euró, hogy néz ki? Milyen érzés? Nem biztos, hogy fogsz érezni izgatottságot vagy örömöt. Viszont az, hogy mit tudsz csinálni 1 milliárd euróval, az már valószínűleg, hogy tud érzelmeket kihozni. Tehát mit tennél, hogyha lenne 1 milliárd euród? Hol élnél? Mit csinálnál? Hogy öltözködnél? Akkor már igen, elkezdesz ugye izgatottá válni, és tervezni vele. Tehát nem a pénz az, ami motivál,
az, amit a pénzzel tudsz csinálni, az motivál. És a leggyorsabb módja annak, hogy több pénzt vonzál be, az, hogy adjál neki egy szándékot, egy célt. Tehát mit fogsz csinálni a pénzzel? És ha egyszer már tudod, van terved azzal, hogy mit fogsz csinálni a pénzzel, akkor fel fog bukkanni az a pénz. Fogadok, hogy volt olyan szituáció, amikor váratlan kiadásod lett, és gondolkoztál rajta, hogy fogom ezt kifizetni, de mégis megjött az a pénz, az az összeg. Általában még nagyon hasonlít is pont arra az összegre, amire szükségünk volt. Mert célt adtál annak az összegnek, és tudtad, hogy az hova fog menni az a pénz, tehát be tudott jönni az a pénz. Ez a kulcs. Tehát amikor célt, szándékot adta a pénznek, akkor be fog jönni. Tehát pénz az egy energia, a pénz az áradni fog hozzád, és egészséges kapcsolatod van a pénzzel, akkor be fog jönni, hogyha nem egészséges a kapcsolatod a pénzzel, ha úgy gondolod a pénz az rossz, gonosz, koszos, akkor valószínűleg el fogod utasítani a pénzt. Ugye a kapcsolatod pénzzel nagyon fontos. Tehát a pénz az nem rossz. Ha sok pénzed van, jó dolgokat is tudsz csinálni a pénzzel. Ha egy rossz embernek lesz sok pénze, az rossz dolgokat csinálhat a pénzzel. Tehát nem a pénz, ami rossz, hanem az, amilyen kezekben van. És ugyanez van a szeretettel is. Nagyon sok ember rossz dolgokat tesz szeretetért, szerelemért. Ugyanez ingatlanokért is, és kapcsolatokért. De nem azt jelenti, vallás nem kapcsolatok, elnézést. Szóval vallás is, a pénz is, és a szeretetért is sok mindenki tedd rossz dolgot, de nem az jelenti, hogy azok a rossz dolgok. Viszont a pénz megengedi, hogy több választásod legyen. Tehát a pénz az egy olyan energia, amit vagy beengedünk az életünkbe, vagy elutasítunk. És elmondok nektek 3 top pénzblokkot. Az egyik az a program, hogy keményen kell dolgozni, érte? És ez nagyon-nagyon általános ez a program. És nagyon sok ember nagyon sokat dolgozik a pénzéért, és van olyan is, akik nagyon sokat dolgoztak, és tényleg gazdagokká váltak, és van olyan, aki nagyon sokat dolgozott, és mégis szegény maradt. Tehát nem az a kulcs a sok pénzhez. Viszont azért egy elég általános hozzáállás, mert az egy tudatosság, hogy a bőségért meg kell szenvedni, áldozatokat kell hozni, és sokat kell érte dolgozni. Tehát ez egy ilyen régi tudatosság és hozzáállás. Ha megnézzük az egyházat, ott is van egy tudatosság, hogy ugye hogy majd a mennybe megyünk, ha jól viselkedünk, és ha szenvedünk, és ha feláldozzuk önmagunkat, akkor majd mennybe fogunk kikötni. Tehát nehézségek árán, akkor majd a mennynek a kapui nyitva lesznek. Ez is egy régi tudatosság. És ők sokat szenvedtek az életükben. És akkor egy másik, sok ember a karrierjükben, hogyha könnyedén jön nekik valami, akkor nem tudják értékelni. Ez is ugye egy másik része ennek a nehézség árán és sok munka árán tudok csak pénzt keresni programnak.
és akkor a végén igazából csak blokkolni fogod az áramlását a pénzt, mert ugye nem dolgoztál elég keményen megérte, túl könnyen kaptad, örökölted, vagy stb. Tehát tényleg meg kell ölnöm magam azért, hogy sok pénzem legyen, szenvednem kell, és túlélőként kell működnöm azért, hogy a bőség végre megérkezzen hozzám. És ez annyit tesz, hogy az immunrendszeredet tönkreteszi, és hogyha az immunrendszered elkezd gyengülni, akkor sokkal több betegség és probléma fog manifestálódni. Amikor ebbe a szenvedős, túlélő módban működünk, akkor sajnos a testünket nagyon rosszul triggereljük. És amikor már tele van a test, és le van fáradva, akkor elkezdenek kijönni a fájdalmak, a betegségek. Tehát nagyon fontos, hogy megértsük, hogy megengedheted, hogy a pénz, a bőség könnyedén jöjjön hozzád. Ha szeretsz keményen dolgozni, akkor tedd azt, de nem ez a feltétele a bőségnek. Ez nagyon fontos. Tehát, hogy a kreativitásod és az inspirált tetteid is tudnak ugyebár bőséget bevonzani, és ezekre majd fogoktok neked letöltéseket hozni. A második, ami nagyon általános, az az, hogy ha többet akarok, akkor jaj, greedy, ne haragudjatok, az egyik fő bűn is, kicsit be vagyok akadva. A másik, hogy ha spirituális vagyok, akkor nem lehet pénzem, vagy akkor ugye szűkölködnöm kell. Kapzsiság. A másik fontos dolog, hogyha spirituális vagy, akkor igazából az a célod, remélhetőleg, hogy minél több embert inspiráljál, és azoknak az életére hatással legyél. Ugye az az energia, ez a szerviz, hogy ez az erény, hogy én jót akarok embereknek, ez viszont sokkal több pénzt tud bevondani. Szolgáltatás. Ugye most mondjuk, hogy én Theta Healer vagyok, és van egy ember, aki Theta Healer vagyok, és nagyon szükségük van egy gyógyításra, de nem tudnak engem megfizetni. Hogyha én is anyagilag küszködök, akkor ha gyógyítást adok neki, akkor ez is stresszes lesz nekem, hiszen ahelyett, hogy inkább pénzt keresnék, éppen valakit ingyen gyógyítok. Tehát még ha adok is egy konzultációt ingyen, tudat alatt közben úgy fogom érezni, hogy közben a családomat hagyom cserben, hiszen a feladatom az, hogy őróluk gondoskodjak, hogy őket etessem. De hogyha van bőségem, és jön hozzám valaki, aki nem tud megfizetni engem, akkor tudok ennek az embernek segíteni. Akkor nincsen stressz. Nem fogom úgy érezni, hogy családomat közben cserben hagyom, hiszen abban a pozícióban vagyok, ahol bőségem van, és tudok embereknek segíteni, és az életüket megváltoztatni, segíteni. Tehát, hogyha bőségem van, minél több pénzem van, annál nagyobb hozzájárulást tudsz lenni más emberek életére. Ez is egy nagyon-nagyon fontos, kulcsfontosságú dolog. Tehát, ha tényleg szeretnél segíteni embereken, akkor akkor bőséget teremts, hogy tudjál a többi embernek is segíteni. És akkor a harmadik,
Tehát, hogyha úgy gondolod, hogy kapzsiság és önzőség többet akarni, akkor nagyon le fogod magad blokkolni a befogadásra. És a befogadó képességet az egyik legfontosabb, amit el tudsz sajátítani. Az univerzum ugye a karma törvényével működik. Ez egy nagyon fontos törvény. Ha rosszat teszek valakinek, ha rosszat teszek valakinek, az egy ok. És utána valaki más fog nekem rosszat tenni, tehát ha én rosszat teszek valakivel, valaki más fog rosszat tenni velem. Így működik az univerzum. Minden az ok és okozat törvénye alatt van, ami ugye a karma törvényének a másik neve. Tehát, hogyha én úgy gondolom, hogy önzőség, bőséget kívánni, akkor blokkolni fogom a befogadó képességemet. Most elmegyek, és valami jót teszek valakinek, adok neki ingyen és szeretettel valakinek, jó szívvel, és nincsen semmi elvárásom, hogy ő visszaadja. De az univerzum ugye még mindig az ok-okozat karma törvénye alatt működik, tehát ha én jót tettem, akkor az univerzum valami jót fog tenni nekem. De ha blokkolom a befogadó képességemet, amikor az univerzum próbál nekem jót adni, akkor blokkolni fogom. Tehát mi fog történni? Tehát úgy gondolom, hogy egy áldozat vagyok. Mindenféle jót teszek, adok, csinálok, és az univerzum soha nem ad nekem semmit. Ez azért van, mert blokkoljuk a befogadó képességünket. Tehát, hogy a bőséget beenged az életedbe, ezért egy jó befogadónak kell lenned. Ez egy nagyon fontos aspektus. Tehát lehet, hogy vannak olyan emberek az életedben, akikkel jót tettél. Fordítva. Tehát mondjuk azt, hogy valaki jót tett veled. Van olyan ember is az életedben, ami jót tettem neked, és akárhányszor látod őket, fordítva. Tehát vannak olyan emberek, akik jót tettek neked, és akárhányszor találkozol velük, felhánytorgatják. Mindig megmondják, emlékszel, amikor én ezt tettem? Tehát akkor is a befogadásra stressz fog párosulni. Tehát ha ezt a kondíció hogyha feltétele van ugye a jót tetteknek, akkor azt is blokkolni fogom, mert nem akarom majd, hogy fel legyen hánytorgatva. Tehát hogyha fel tudjuk tárni azt, hogy mikor kezdődött a befogadási blokkunk, akkor ezt a tudatosságot is meg tudjuk változtatni, és tudunk funkcionálni a jövőben egy befogadóbban. A harmadik, ugye akkor ez még mindig a másodikhoz volt, a harmadik az, hogy azt gondolja sok ember, hogy nincsen elég. Amikor gyerek voltam, akkor ezt nagyon sokszor emlegették, és mindig ez egy visszatérő téma volt. Mondjuk vacsoráztunk, és hogyha nem fejeztem be a vacsorát, hogy ez nem szép dolog, mert hogy sok ember ugye Afrikában éhezik, és hogy mi meg itt pazarolunk. Ez is egy tudatosságnak
Tehát nagyon fontos, hogy rájöjjünk, hogy tudatában legyünk abban annak, hogy nincsenek limitek, nincsenek, hiszen az univerzum az bőséges, hiszen végtelen bőség van az univerzumban, végtelen pénz van, elég van neked, mindenkinek van elég. Hiszen a teremtő végtelen, korlátlan, határtalan, és nincsen felső határ. Tehát ha mindenkinek mindene megvan, amit szeretne, még mindig maradna, tehát nincsen felső határ. Nem korlátozott az univerzum. Attól, mert neked több van, az nem azt jelenti, hogy mástól veszed el. Ugye miről szól ez a tudatosság, ez, hogy nincsen elég? Ez mind arról a versengésről, hasonlítás, összehasonlítani magunkat másokhoz, és minden a félelemhez vezet vissza. Ez mind az emberek találták ki. Az, hogy korlátlan a lánc, hogy korlátolt a lánc, ezt az emberek találták ki. És ez is egy nagyon fontos, fontos dolog, ami igazi blokkolhatja a bőség befogadását. Tehát ezek mind azt mondják, hogy nem a teremtő az, aki gondoskodik rólad. Hogyha az emberek összefognának, akkor mindenki látná, hogy elég van, bőség van. Most fogok beszélni egy kicsit, hogy ez hogy néz ki. Sydneyben, Ausztráliában, ugye ahol én vagyok, 5 millió ember van. Én, mint egy Theta Healer, ha mindenkit én szeretnék a gyógyítója lenni, akkor az 5 milliót el kéne osztanom 365-tel, nem először csinálja, 13.698 lenne. Tehát ha én lennék a Theta Healere mindenkinek évente 5 milliónak, akkor 13.698 klienst kéne látnom naponta. Ez nem reális. Van elég kliens. És ez mindenre igaz. Tehát nincsen versengés. Mindenkinek van elég. A versengés, a vetélkedés az, ami azt hiteti el velünk, hogy nincs elég. Az univerzum támogat téged, és van elég mindenkinek. A másik, ami még blokkol embereket, az a dualitás, az ötödik síknak a tudatossága. Ugye nagyon sok esküfogadalom van a szegénységre, a feláldozásra. Ha megnézzük az őseinket és előző életeket, akkor nagyon sok olyan programmal funkcionáltak, hogy ugye a mennybe menés, ugye a szenvedés útja. Ha szegények voltak, ha áldozatok voltak, ha áldozatokat hoztak, akkor mennybe tudtak menni. Tehát nagyon sok esőfogadalom és szerződésünk van ezekre az áldozati szerepekre. És ez mind dualitáshoz vezethető vissza, hogy van ugye hiány és van bőség. Van jó-rossz. Tehát az őseink, és amiket hozunk előző életből, ezre a dualitásos 5
ötödik síkos tudatosságra vezethetők vissza. Ha felül tudunk ezen kerekedni, akkor sokkal több bőséget tudunk behozni az életünkbe. Erre fogunk majd letöltéseket ajánlani, de mielőtt ezt mondjuk, lehet kérdezni. Nekem a legkönnyebb az lenne, hogyha leírnátok a chatbe. Vilma. Vilmának van egy kérdése. Nem tudja. Most csak annyit kérdez, hogy lesz hogy felvettem-e, de igen, felvettem. Csak azt kérdezi. Valami, mintha megnyitotta volna a tudatomat, amiket mondtál a receptorokról. Nekem ez teljesen új információ volt. Biztos blokkoltam magam, és nem tudtam, hogy hogyan, de ez nagyon megnyitotta a szememet, és nagyon várom a letöltéseket. Úgyhogy köszönöm szépen. Látom, Zoltán, a kérdésedet. Igen, igen, felvettem. Ugye mindent, amiről ma beszélünk, ez a bőség tudatosan tanfolyamról fogunk beszélni. Ez egy nagyon érdekes kérdés. Igen, az, hogyha a hozzáállásod, a tudatosságod is bőséges, akkor a dualitáson felül tud kerekedni. A dualitás nem a teremtőtől való. A teremtővel nincsen dualitás. A teremtőnek ugye mindig korlátlan bőség. Ha nézed a Vajánának a tanításait, a hetedik sík az ugye a teremtés energiája, és ugye mindig feltétel nélküli szeretet van. Tehát ez az egyetlen igaz energia az univerzumban. Tehát az igazi energiája az univerzumnak a feltétel nélküli szeretet. Minden más emberi kreálás. Tehát a pénz az is egy emberi találmány, tehát így jön meg a dualitás, mert ugye lehet hiány belőle, és lehet bőség belőle. De hogyha pénz úgy használjuk, hogy hetedik síkon keresztül, akkor nincsen hiány, hiszen korlátlan pénz van. Most a Peter kérdez.
Azt kérdezi, hogy sokat követi a Markot, és mint egy Theta Healer, hogy könnyű-e, mint Theta Healer élni és pénzt keresni. Kérdezi, hogy mit csinált előtte, de ezt ugye beszéltük már a meeting elején. Nagyon félek attól, hogy Theta Healer legyek, és azzal keressek, hiszen nem tudom, hogy mi vár rám, hogyha rálépek erre a pályára, és nagyon köszönöm ezt a lehetőséget. Félig halott voltam, ugye mérnök voltam, és saját cégem volt, ami sikeres volt, és utána lebetegedtem. Annyira beteg lettem, hogy el kellett, oda tovább kellett adnom a vállalkozásomon. És amikor kijöttem a kórházból, még mindig nem voltam jól, és azt mondta nekem az orvos, az idegsebész, hogyha felveszek egy bevásárlózacskót, akkor el fog törni a gerincem. A lányom 2 éves volt, nem tudtam felemelni, a feleségem nem dolgozott, hiszen ott volt a kislányommal, és mindent elvesztettünk. Tehát teljesen tönkrementünk anyagilag. De amikor meggyógyultam, akkor vissza akartam menni a mérnöknek lenni, és ugye tovább építkezni. De olyan volt, mintha minden ajtó, kapu bezáródna. De bármit csináltam Theta Healinggel kapcsolatban, olyan volt, mintha minden megnyílt volna, és azért nem azonnal vettem észre ezt, de egy idő után rájöttem, hogy ez volt az én utam, és hogy ezzel kell foglalkoznom. Remélem, hogy az intuitív anatómia tanfolyam után, igazából intuitív anatómia alatt felhívtam a feleségemet, hogy rájött, hogy elhatároztam, tanár leszek, és a feleségem, Tereza, vissza tudott menni dolgozni, amikor már meggyógyultam, és újra volt egy bevételi forrásunk, és ezért volt számomra könnyű igazából ezt a lépést megtennem. Mert hogyha csak én lettem volna a kereső, és fel kellett volna adnom teljesen ugye az üzletemet, a bevételemet ahhoz, hogy elkezdjem Theta Healinget tanítani, az nagyon nehéz lett volna. Tehát, hogyha van egy munkád, hogyha pénzt keresel, ne hagyod ott. Ott maradsz abban addig, amíg elkezded magad reklámozni, mint egy Theta Healer, és lehet, hogy csak egy napon válasz klienseket, és lehet, hogy több hónapig ez a szituáció, de mondjuk azt, hogy szombaton klienseket fogadsz, és ezek a hónapokon keresztül ezt csinálod. És akkor mondjuk hozzám oda mehetsz a főnökötöz, és mondhatod, hogy szeretnél ezen túl, most már 4 napot szeretnék csak dolgozni, és akkor már 2 napon keresztül tudsz klienseket fogadni. Tehát nagyon fontos, hogy legyen bevételed, mert amikor van egy bevételed, ami miatt jelenleg a stressz nem magas, de hogyha feladod a munkádat, akkor a stressz nagyon magassá válhat, hogyha csak a gyógyítással akarsz pénzt keresni. És akkor megint csak blokkolni fogod magad. Közben Éva, látom itt a kommentet, remélem lesz rá idő. Tehát amikor én elkezdtem gyógyítani, miután meggyógyultam, az Vajana pont jött Ausztráliába. És ugye ez csak instruktor tanfolyamokat tanít, és csak azért mentem el, hogy az alaptanfolyamra, hogy ő vele találkozzak. És 80%-a az embereknek, akik az alaptanfolyamra mennek, azok
azért mennek, hogy az Diánával találkozzanak, de mégis tanítani fognak. Én nem akartam gyógyító lenni, nem akartam tanárá válni, én csak örültem, hogy élek. És jött az a nő, akinek ezt köszönhettem. Tehát nézd meg a szituációdat, és mi számodra a legjobb arra, hogy elkezd. De mint egy ha nem úgy, hogy ezt teljesen elhagyom, és újat kezdek, hanem adjál magadnak egy ilyen átfutási időt. Így fog tudni az üzleted, a gyógyító munkád nőni. Így megengedheted, hogy sikeressé váljál. És akkor, amikor már sikeres vagy, és elég bevételed van, akkor ott tudod adni, ott tudod hagyni a munkádat. Most szerintem a Pittert fogja kérdezni. Zsuzsa mondja, hogy szeretne nekem köszönni, és a Marknak, hogy itt lehetek. És eskürkről és fogadalmakról beszéltél, előző életekről. Szóval a kérdésem az, hogyha mondjuk egy ilyen esküt tettem egy előző életben valami ellenséghez, vagy hogy a pénzről nem akarok hozzányúlni, vagy nem akarom, hogy pénzem legyen, és most ez problémát okoz. Hogy tudom a Theta Healinggel ezt megváltoztatni? Ugye, amivel meg tudod ezt, amit meg kell értenünk, ugye lehetsz egy bölcs egy előző életedben, de lehet attól még pénzed. Ha nézed ugye a Jézus, a Buddhát, nagyon sok mester élt itt a Földön, de pénz akkor még nem volt egy probléma. Akkor még nem voltak szolgáltatásért árak, hanem ugye cserekereskedelem volt. Nem volt még pénz. Nem is létezett pénz. Tehát, hogyha mesterek most visszajönnének, mint Buddha és Jézus, ugye az egyik dolog az lenne, hogy a bőség tudatukat felemeljék ahhoz, hogy tudják az igét mondani, hiszen ez a mostani korunknak az egyik alappillére. De ugye ez egy másik kor, tehát más kondíciói vannak a mostani létnek. Meg kell érteni, hogy a pénz az egy emberi találmány, egy emberi eszköz. És a valóság, amit mi átélünk, már ezáltal van teremtve. Hogyha példaként megnézed Jézust, hogy hogy a vizet borrá változtatott, ez csak bőség megint csak. Hogyha ez most lenne, akkor valószínűleg, hogy pénzé változtatná a vizet. Tehát bölcsnek lenni most azt jelenti, hogy most már a pénz is része ennek az időszaknak. Tehát mesteré válni a pénznek is. De a kérdésem az volt, hogy ha van egy esküvőfogadalmam előző életből, akkor mit tudok tenni?
végül is csak meghozod ezt a elrendeltetést, és amikor csinálom a letöltéseket, akkor ezt fogom is ajánlani. Ha Theta Healer vagy, akkor felmész a 7. síkra, megnézed, hogy milyen esküdt fogadalmaid, szerződéseid vannak, és akkor csak meghozod a elrendeltetést, hogy ezek legyenek végzettek. Ez egy nagyon-nagyon jó kérdés. Szóval mit tudok tenni, hogyha azért kapok pénzt, hogyha az élet energiámért, és azért, hogy átvegyem az embereknek a gondjait, átvegyem. Igazából van egy másik elektív tanfolyama, de a Vajanáik nem engedik, hogy 2 elektív tanfolyama legyen már valakinek, úgyhogy nem tudott ezzel, de igazából erről szól. Tehát nagyon sokszor előfordul, hogy határokat nem tudjuk jól meghúzni, és mint egy gyógyító, a tudatalatti programon van, hogy át kell vennem más embereknek az energiáját, problémáját, ugye ez megint 4. síkos sámán tudatosság, ami volt, hogy átvesszük a betegséget, ugye átvették a betegséget a betegtől, és utána elmentek és leengedték a földbe, vagy felengedték a teremtőnek. Tehát elvették a problémát, és elengedték. Viszont azt már elfelejtették sokan, hogy hogyan engedjük el, miután átvesszük. Viszont lehet, hogy még mindig úgy érzed, hogy az a feladatod, hogy átvedd mások embereknek a problémáját, betegségét, a pénzért. Ez nagyon fontos, hogy ezt megváltoztasd. Ez nagyon sok problémát tud okozni. Ez a határhúzás nagyon fontos. Olyan klienseim voltak, akiknek betegségei voltak, és amikor elengedtük a kötelességet, hogy más nekik így kell gyógyítani, akkor azonnal el tudták engedni a betegséget, és meggyógyultak. Ennyire fontos ez. Nagyon sok ember átvesz betegségeket másoktól. Ez egy nagyon erőteljes probléma lehet. De az egyik kulcs itt, amit találtam, és az egyik legkönnyebb, az a program a tudatalattiba, hogy 4. síkon keresztül kell gyógyítaniuk. Ezt tudod izomtesztelni, hogy bármilyen szinten 4. síkon keresztül gyógyítok, vagy akár az 5. síkon keresztül gyógyítok. Ugye azok mind önfeláldozással és áldozati szereppel járnak, csak az 7. sík nem. Ez az első dolog, amit tennék. És jobban meg tudod nézni, ásni lehet erre, hogy honnan jönnek ezek a kötelezettségek. De hogyha fel kell áldoznod magad bármilyen szinten, akkor megint csak érdemességről van szó. Tehát lehet, hogy tudatalatt úgy gondolod, hogy te fel kell, hogy áldozd magad azért, hogy kapjál pénzt. Tehát ezt nézném meg, erre néznék rá. Tehát, hogyha a 4. vagy az 5. síkon keresztül kell elgyógyítanod, vagy fel kell áldoznod magad azért, hogy pénzt kapjál. Jól van.
És akkor még egy utolsó, Rajesh. Tehát van egy kérdésem, nem voltam itt végig. Fontos a pénz, vagy nem fontos a pénz? Az a kérdésem. A pénz fontos a jelenlegi valóságunkban, mint egy csereeszköz. Tehát vannak tranzakciók, tehát sokkal igazságosabbá tette, mert a cserekereskedelemben ugye elvittem a tehenemet, és akkor kérnék érte ezt vagy azt. De hogy ezt könnyebbé tegyük, ezért lett a pénz feltalálva. Így egyszerűsítettük az életünket. Tehát ezáltal a perspektíva által nagyon fontos, mivel szolgáltatást és árut tudunk eladni, és pénzt tudunk kapni ezért. És ez az, ami a pénznek a célja. És emiatt fontos a pénz. A tudatosságod fogja meghatározni, hogy mennyi pénzed van. A tudatosságod fogja meghatározni, hogy mennyi bőséget engedsz be az életedbe. És ugye a pénz az nem egy motiváció. Az, hogy mit csinálsz a pénzzel, az fog motiválni. És ez az, ami nagyon fontos. És ugye csak egy eszköz a társadalmunkban. Az a baj a mostani világgal, hogy annyira értékeljük magunkat, hogy mennyi pénzünk van. És emiatt vannak problémái az embereknek, hiszen úgy gondolják, hogy az ő értékük azon függ, hogy mennyi pénzük van, hogy a bankban mennyi pénzük van, és így az értékességük blokkolva van annak a fejlődése. De igazából a pénz nem annyira fontos ezen kívül. Most azt fogjuk tenni, hogy kapcsolódunk a 7. síkra, és utána, ha szeretnéd ezeket a letöltéseket, akkor mondjatok igent. Tehát csukd be a szemed, vagy a mély lélegzeteket, és vizualizáld, hogy az energia feljön a talpaidon keresztül, átmegy a testeden, és egy gyönyörű gömböt alkot a fejed felett. Lásd magad ebben a gömbben, és kezdjél el felfelé haladni. Minél magasabban vagy, annál gyorsabban haladsz az univerzumon át, az árnyas és fényes rétegeken át, a gyönyörű aranyszínű rétegen át, majd a törvényeken át, amiknek mindenféle színe van, majd a rózsaszín köd után megérkezel a feltétel nélküli szeretet gyöngyházszínű energiájába, ami a 7. sík, a feltétel nélküli szeretet energiája, a teremtés energiája. És menjél magasabbra, mélyebbre, ahol ez az energia sűrűbb, fényesebb, és érezheted, hogy ez az energia, ahogy áthalad a sejtjeiden, bizsergetést okozhat. Váljál egyé ezzel az energiával. Ez a tiszta, feltétel nélküli szeretet energiája. Érezd minden sejtedben, egész lényedben, és mindenség teremtéje
elrendeltetett, hogy ezeket a letöltéseket minden sejtembe megkapjam, minden szinten. Köszönöm, megtörtént, megtörtént, megtörtént. Tudom a teremtőnek a meghatározását és perspektíváját a bőségről, a gazdagságról, és az enyém ugyanaz, mint a teremtőjé. Megvan a teremtőnek a perspektívája a pénzről, és az én perspektívám ugyanaz, mint a teremtőjé. Tudom, milyen érzés, hogy egészséges kapcsolatom van a pénzzel. Tudom, hogyan engedjem meg magamnak, hogy befogadjam, hogy megtartsam, magamévá tegyem a pénzt. Tudom, milyen érzés bölcsnek lenni a pénzzel. Tudom, hogyan éljek annélkül, hogy keményen kelljen dolgoznom a pénzért. Tudom, hogyan engedjem meg, hogy könnyedén áramoljon hozzám a pénz. Tudom, hogy milyen harmóniában lenni a pénzzel. Tudom, hogy milyen úgy élnem, hogy annélkül élnem, hogy azt gondolnám, hogy érdemtelen vagyok a gazdagságra. Tudom, hogyan éljek annélkül, hogy azt hinném, hogy a pénz mindig elfogy. Tudom, hogyan éljek annélkül, hogy azt hinném, hogy küzdenem kell, és küzdelmeimnek kelljenek lenni a pénzzel. Tudom, hogy éljek annélkül, hogy azt hinném, hogy a nehéz pénzt szerezni, keresni. Tudom, hogy milyen annélkül élnem, hogy önzőnek és kapzsinak tartanám magam, ha több pénzt szeretnék. Tudom, hogyan éljek annélkül, hogy azt gondolnám, hogy pénzhiány van. Tudom, hogy éljek annélkül, hogy szabotálnám magam. Tudom, milyen érzés támogatva lenne a teremtő által. Tudom, hogyan bízzak az intuíciómban. Tudom, hogyan ismerjem fel az életcélomat. Tudom, hogyan éljem a célomat, az életcélomat. Tudom, hogyan éljem az életcélomat, és hogyan legyek bőséges, amikor azt teszem. Tudom, hogyan engedjem el az esküket, fogadalmakat és szerződéseket a szegénységre, az önfeláldozásra és a küzdelemre. Tudom, hogy milyen érzés az isteni szabadság. Tudom, hogy milyen érzés, hogy bőség van, és bőség van az életemben. Tudom, milyen érzés, hogy belelépek a bőség áramlásomba.
bőség áramlásába. Tudom, hogy egyszerű és könnyed számomra befogadni. Tudom, hogyan legyek egy jó befogadó. Tudom, hogy a Teremtő támogat engem. Tudom, hogyan engedjem meg, hogy a Teremtő támogasson engem. Tudom, milyen érzés, hogy a manifestáció működik számomra. Jó manifestáló vagyok. Tehát engedd meg, hogy ezek mind megérkezzenek a legjobb úton, módon, minden sejtedbe, a szükséges receptorokat megnyitva, és amikre ugye van, ami bezárva. Minden négy hiedelem szinten. Most hozd a tudatosságodat a hetedik síknek a feltétel nélküli szeretet energiájába. Érezd magad tengelyeden, és vegyél egy mély lélegzetet, hozd vissza a figyelmedet a testedbe, és kinyithatod a szemedet. Tetszett? Jó volt ez? Tehát a bőség tudatosan tanfolyam jön, a magyaroknak speciális árral, ugye, hogyha ásmélyebbét már megcsináltad, akkor tudsz jönni, mindenen át fogunk menni, de hát természetesen sokkal részletesebben. Első nap a pénzről beszélünk, hogy mi az, ami blokkolhat abban, hogy egészséges kapcsolatod legyen a pénzzel. Utána kvantumfizikáról beszélünk a második nap, így meg tudod érteni, hogy hogyan teremted a valóságodat, meg tudod érteni, hogy hogyan tudod azt a valóságot teremteni, amire vágysz. Utána mindenféle célokat fogunk kitűrni, mindenféle feladatokat csinálunk az életcéloddal kapcsolatban, és utána egy olyan gyakorlatot csinálunk, ami az elengedésről szól, meg a háláról, teljesen életet, meg fogja változtatni az életeteket. Így meg fogod tudni engedni azt az életet átélni és befogadni, amire igazán érdemes vagy. Ugye mindannyian korlátlanul bőségesek vagyunk, ha megengeded magadnak, hogy belelépjél erre a szintre, akkor igazán meg tud változni. Nagyon fontos, hogy abba hagyd azt, hogy ilyen kicsinek játszod magad. Mindannyian különlegesek vagyunk, mindannyian azért vagyunk itt, hogy megváltoztassunk életeket, és ez egy csodálatos tanfolyam. Február 20-22-től lesz a Bőség tudatosan tanfolyam, természetesen magyar fordítás is lesz. Igen, február 20-tól 22-ig. Itthon idő szerint ugyanígy 5-től fog kezdődni, és kb. Éjfélig fog tartani. A linket ugye betettem ide, de hát bármilyen kérdéssel tudtok velem, fel tudjátok velem venni a kapcsolatot. Szeretném, ha megérteték, ha ugyanazt csináljátok, amit eddig csináltátok, ugyanazokat az eredményeket fogjátok megkapni, amit eddig. Tehát tényleg az a legfontosabb, hogy megváltoztassátok azt, hogy hogyan gondolkodtok. Hogyha ez rezonált veletek ma, akkor reméljük, hogy jössz velünk a Bőségtudatosság tanfolyamra. Nagyon köszönöm, hogy itt voltatok. Most már visszamegyek az angol csatornára. Köszönöm szépen.